Rendhagyó szakmai napot rendezett az Óbudai Egyetem Salgó-Tarjáni Képzési Központ és Kutatóhely. Szeretettel várták a középiskolás végzős diákokat, osztályfőnökeiket és a pályaválasztási felelősöket. A Képzési Központ és Kutatóhely több mint 5 éve van jelen Salgó-Tarján életében az Óbudai Egyetemmel. Először csak felső oktatási szakképzés volt, de 2018 óta már alapképzést is indítanak. Eddig csak mérnök informatikusokat képeztek. A 2023-as év pedig nagy fordulat lesz az Óbudai Egyetem Salgó-Tarjáni Intézetének életében, amennyiben további két kar bekapcsolásával összesen 4 féle képzést tudnak kínálni a térség fiataljainak. Megjelenik 2 gazdasági képzés nappali tagozaton és a villamos üzemmérnök nappali és levelező tagozaton. Lehetőség lesz duális képzésre bekapcsolódni, a szakmai gyakorlatokat pedig a helyi cégek, partnerek segítik. Az ide látogató középiskolás fiatalok részletes információt kaphattak nem csak az itt folyó képzésről, hanem konkrétan az egyes karok, az Óbudai Egyetem karainak képzéseiről, illetve a karok képviselői bemutatták az itt folyó munkát. Emellett mi szerettünk volna tájékoztatást adni a fiataloknak arról is, hogy mit jelent a duális képzés, mit jelent azoknak a vállalati partnereknek az együttműködése az Óbudai Egyetemmel, akikkel kapcsolatban vagyunk. Mi ezzel egy sorozatot szeretnénk elindítani, hogy időről időre ide hívjuk a fiatalokat a már megújult épületünkbe, és mindig bemutatkozik néhány gazdasági partnerünk. Ezen alkalomból 2 gazdasági vállalat mutatkozott be, akikkel szakmai együttműködésben vagyunk. Az egyik a Gyémánt Pirazol Kft., a másik pedig a Vamszer LT. Én azt gondolom, hogy nagyon fontos a salgótarjáni fiatalok számára, és egész Salgó-Tarján számára, hogy itt maradjanak a középfokú tanulmányaik befejeztével a felsőoktatásba a fiatalok, és mi azt is szeretnénk, hogyha a felsőfokú tanulmányaik alatt megismerkednének az itt folyó munkával, és már munkáltatót is itt találjanak. Magyarul végleg itt telepedjenek le Salgó-Tarjánban, itt éljék az életüket, és találják meg a céljukat. Beleznai Tamás, az Óbudai Egyetem rektori kabinetjének munkatársa általánosságban beszélt az egyetemről. Ez a mi erősségünk, és minden képzési helyszínünkön, ez egy gyakorlatorientált képzés, és azért ülnek itt a céges képviselők is, hogy valóban bebizonyítsák azt, hogy ez egy gyakorlatorientált képzés. A hallgatói már igazából a második év elejére már egy nagyon komoly szakmai gyakorlattal rendelkeznek, és amikor az alapdiplomáikat megkapják, akkor már egy olyan önéletrajzzal rendelkezhetnek, amelyben a munkavilágában igencsak el tudnak helyezkedni, és igen jó pozíciót tudnak kivívni. A mérnök informatikus képzésről és az ösztöndíj lehetőségekről Simon Csaba, a Salgó-Tarjáni Képzési Központ és Kutatóhely pályaorientációs tanácsadója tájékoztatta a diákokat. A képzés, ez 7 féléves képzés, ez a mérnök informatikus képzés. Egyébként, hogyha fölmentek az Óbudai Egyetemnek a honlapjára, ott a Neumann János informatikai kart megkeresitek, akkor ott azon belül meglátjátok, és mindenki utána tud nézni, hogy milyen tantárgyak vannak, hogyan lehet megszerezni a záróvizsgához szükséges 200 kreditpontokat. A kredit ez egy pontrendszer tulajdonképpen, ez bármelyik egyetemre mentek, 210 kreditet kell teljesítenetek ahhoz, hogy záróvizsgára mehessetek, és utána diplomát szerezzetek. Nappali és levelező képzésként fog elindulni. Ez a szak jelenleg is működik egyébként, nappali és levelező képzésünk is van. A krediteknek a megosztását, ezt itt látjátok, hogy hogyan áll össze ez a kreditrendszer, tehát itt nem csak szakmai tárgyak vannak, hanem saját magatok választhatok, szabadon választható tárgyak, ezek lehet még a festőművészettől kezdve bármilyen tantárgy lehet, ami nem kapcsolódik a mérnök informatikus képzéshez. Ami nagyon fontos, hogy a 4. fél év után specializálódni tudtok. Jelenlegi Salgó-Tarjánban ez a Big Data elnevezésű specializáció indul. Ez egy ilyen adatbázis kezelés, de a későbbiekben egyébként bármilyen szakra mentek, illetve bármilyen munkahelyre elhelyezkedtek, úgyis kaptok egy mentort, és akkor be tudtok kapcsolódni az ottani munkavégzésre.
Csikósné dr. Pap Andrea Edit, az Óbudai Egyetem Kandó Kálmán villamos mérnöki kar oktatási dékán helyettese a városunkban induló új képzésről beszélt a leendő hallgatóknak. Villamos üzemmérnök képzésünk annyira friss és ropogós, hogy itt kerül először bevezetésre. Ezzel az a szándékunk, hogy mind Salgótarjánban, mind pedig a környéken élő fiataloknak egy kicsit szélesítsük azt a lehetőségét, amiből tudnak válogatni, hogy aztán a környező ipari partnereknél, kisebb-nagyobb cégeknél jó fizetésért el tudjanak helyezkedni, és ne kerüljön olyan nagy extra költségbe a családoknak az ő tanítatásuk. Mert valljuk be, azért ez sem teljesen mindegy. Dr. Tégla Zsolt, az Óbudai Egyetem Keleti Károly gazdasági kar egyetemi docense is azokat a képzéseket mutatta be, amelyekre már jelentkezhetnek a salgótarjáni diákok. Azt gondolom, hogy a versenyben a versenyképességnek az alapja az az, hogy legyünk megkülönböztethetőek, és azt gondolom, hogy ebben az Óbudai Egyetem maximális mértékben igazat mond, és igazat kell, hogy adjunk neki, hiszen megkülönböztető jegyeket tartalmaz. Gazdálkodás-menedzsment képzésre gondolunk, akkor mitől gazdmenes egy hallgató, vagy milyen tantárgyakat tanul a gazdmenes hallgató? Ami a megkülönböztethetőség, az elsődlegesen az, és itt a kimenet vonatkozásában is szeretnék mondani, például a CIP Banknak a középvállalati vezetője, divíziójának a vezetője az nagyon jó partnerünk, vagy például ott van a projektmenedzsment ügynökség, akivel nagyon-nagyon szorosan együttműködünk. És ami megkülönbözteti a gazdálkodásmenedzsment képzésünket, az összes többi egyetemnek a gazdálkodásmenedzsment képzésétől, az az, hogy mindig projekt szemléletet alkalmazunk. Az intézmény vállalati partnereiként a Gyémánt Pirazol Kft. És a Vamszer Ese RT mutatkozott be a fiataloknak. A szakmai nap kötetlen beszélgetéssel zárult.